Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursusfix csatornát nézitek, és ma ismét kaptunk egy csomagot. A kontrollerről azt lehet tudni, hogy elkezdett driftelni, megpróbálták házilag javítani, sajnos nem sikerült. Ebben az állapotban is érkezett meg hozzám, kicsit szét volt nyílva, ezt fogjuk most megnézni. Annyi előzetes információ, hogy elvileg a hangszórónak vagy a mikrofonnak a szalagkábeljét szétszedés közben elszakította a tulajdonos, de ezt nem tartja fontosnak, nem szeretné javítani, mert nem szeretne rá már költeni. Egy TMR upgrade-ot kér, ezt fogjuk megcsinálni. Szétszedem, már előzetesen látszik, hogy azért ez volt befújva valamivel, mert csillog-villog, reméljük tele lesz mindenféle VD40-ekkel, szokás szerint. Hát kiderül. Húha. Hát ez nem valami jó helyen van ez a csavar. Ennek ott kéne lennie. Az kicsit mellé ment. Így igazából itt már látjuk is a mikrofonnak a szalagkábelét. Ez a műanyag klipsz is eldeformálódott. De talán most sikerült visszaerőltetni. Ugye, hogyha nem pattingatunk minden klipszet teljesen össze szétszedésnél, akkor azok a klipszek azok hajlandóak úgy maradni egy idő után. Érdemes teljesen összerakni, hogyha egyszer szétbontottunk valamit. Hát jó. Maga a... Ja, hogy ez csak be volt fordítva? Hát én nem tudom. Ja, hogy ez csak nem volt belerakva, azt hittem, hogy ez van elszakadva. Akkor melyik lehet, amiről beszélt, hogy el van szakadva? Ja, ő van elszakadva. Aha, jó, azt félreértettem, mert ugye ez csak így be volt fordítva. Hát itt a vezetéknek egy része nincs visszaforrasztva. Jó, hát ezt tovább bontom, én addig nem is csatlakoztatom. Miért nem csatlakoztatom ilyenkor egyből, amelyik kontroller tudom, hogy meg volt bontva, hogy a tulaj már szerelgette, azokat azért nem szoktam egyből rácsatlakoztatni számítógépre, mert hogyha például ezek a lóg és vezetékek, ezek összezárnak valamit, akkor a PVM-IC nagyon hamar meg tud halni tőle, és 8000 forint egy olyan IC plusz a javítás, szóval látjátok, itt lógnak a vezetékek, stb. Ez így ebben a formában, hogyha gépre van csatlakoztatva, én még akkumulátorra se csatlakoztatnám egyébként a tulaj helyébe, szóval ez ugyanaz, de én nem kockáztatok. Lehetséges az, hogy most szétszedtük és az alaplap már zállatos, de én nem kockáztatok, igazából ennyi. Lehet a legrosszabb, legkivékonyodottabb helyen szakadt el sajnos. Az analógkupakon nem tudom mi ez, valami ragacs, és ez valami zsírnak tűnik. Megmondom őszintén, hogy nem tudom, hogy mi ez. Rácsatlakoztatom számítógépre, aztán igazából kiderül, hogy a PVM-IC túlélte vagy nem. Világít egy ója. Jó, a gép felismeri. Egyébként az analóg karok is működnek, szóval ezzel a javításra tovább lehet haladni. Amit viszont elsőnek meg fogok tenni, ezt a valamilyen zsírt, nem tudom milyen zsír ez, ezt eltávolítom, belerakok ebbe a dobozba egy papírtőlőt, hogy valamire rá tudjon folyni a zsír, belerakom a kupakokat, és acetonmentes féktisztítóval lefújom.
Akkor kijön. Ezt a zsíros papírtőlőt eldobjuk, és akkor egy tisztával áttől. Őszintén nem tudom, hogy mi lehetett az. De reméljük a kommentek között megírja a tulajdonos. No. Most még gyaníthatjuk, hogy ide is került be. De... Jaj! Szóval gyaníthatjuk, hogy ide is került be. Ez a rész, ezt még soha nem mutattam meg. Ez a rész így kipattintható. Így. Ezt is megpróbálom eltisztítani. Ugye itt most magára a papírra raktam féktisztítót. Próbálom kitörölni. De ugye itt nagyon kell vigyázni a vezetékekre, mert elég sűrűn vannak. Most azt fogom csinálni, hogy ide bele tudok fújni. Így. És ha megnézitek, hogy fújtam, abba spriccelt bele. És így. Hát ezek azok a kellemetlen dolgok, amik egyébként nem férnek bele a szerelésbe, szóval ezt próbáljátok megkerülni, mert ez csak plusz munka. Higgyétek el, hogy nem fog működni. Bármivel bekenhetitek. Egyszerűen megmutatom nektek, hogy még egyszer, már többször megmutattam, ezt a fém kis spirált, vagy minek mondjuk, ezt mozgatjuk. És ha megnézitek, ezen már most látszanak az oxidálódásnak a nyomai, egy kicsit elszíneződött, stb. Ez már alapvetően is okoz driftelési problémákat, az, hogy oda oxid réteg kerül. Nézzétek, meg lehet ezt csiszolni, és akkor újra szép, csillogó lesz, de ez mellett ez a réteg elkopik. És hiába fújjuk akármivel, ideiglenesen ez jó lesz, de gondoljatok abba bele, hogy sok kontroller a gyárból kijövetel után, 6 hónap után már tönkre megy, már elkezd driftelni. Akkor mit várunk attól, hogy kicsit befújjuk, mi fog történni? Nem fog történni semmi. Egy pár hét, esetleg ne adj Isten hónap, és ugyanaz lesz a baja, vagy még rosszabb lesz. Cserébe majd aki szereli, az jó szív vele, hogy kipucolja. Higgyétek el, hogy ez a technológia, ez nem jó, egyszerűen ez a normális, mechanikus analóg megoldás, ide mágneses analóg kéne, ezt a gyártók is nagyon jól tudják, csak akkor nem vásárolnának annyi új kontrollert a piacon tőlük, hogyha mágneses analógokat építenének be. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve a hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem, ha szeretnétek esetleg felújított kontrollert.
PS5 kontrollernél már többször elmondtam, de ismét csak nem győzöm hangsúlyozni, hogy ezt az érintkező felületet, ezt érintkező sprével le kell tisztítani, de nem úgy, hogy töcsögjön, hanem egy pici vattára vagy valamire rakunk egy keveset belőle, és megtisztítjuk ezt a felületet. Kerülhetett rá flux, kerülhetett rá akár abból a zsíros cuccból, amit használt a tulaj. Jobb félni, megijedni, ezzel meg lehet előzni a jövőbeni meghibásodást, kontakthibákat. Megnézitek, ez maga a szétszakadt mikrofon, és oké, a tulaj nem kérte a javítását, de hogyha nem ez a leglehetetlenebb helyen és nem teljesen keresztbe szakadt volna át, azért még megkísérelhettük volna már csak a videó kedvéért is a javítást. Sajnos itt már annyira vékonyak a vezetősávok, hogy egyszerűen nem éri meg, szóval egy ilyen komplet mikrofon talán 1500 forint AliExpressről, vagy nem is tudom, valamilyen piti összeg, nem éri meg vele foglalkozni, viszont nem fogjuk benne hagyni a kontrollerben, nehogy egy idő után kilazuljon és itt zörögjön, vagy bármit csináljon. Kiszerelem belőle, én egy külön kis zacsiba belerakom, azt visszaküldöm a tulajnak, mondjuk ebbe. De összességében egyébként ez nem egy javíthatatlan probléma lenne, hogyha nem egy ilyen filléres alkatrésze lenne, szóval akkor neki is fogna az ember, de hát így nem sok értelme van. Ugye azokat a felületeket, ahol a tulaj szétszedés nélkül nem fér hozzá, azokat ilyenkor ki szoktam azért takarítani. Ez elkészült, teszteljük le. Na, itt van a kontroller, megkapta a kalibrálást is, leteszteljük. Érintőpad működik, lenyomásra működik, minden gomb tesztelésre kerül. Jó, és akkor nyomunk egy körkörösséget is. 5,3, 6,6, 4,9, 5,2, 4,8, 5,1, 5,3, 6,4. Szerintem ezt nem kell tovább folytatni, hibátlanul működik. És igazából ennyi. Remélem tetszett nektek ez a videó. Igazából nem volt egy különösebb kihívás így, hogy nem volt benne semmi úgymond tönkretéve. Sajnos ennél sokkal-sokkal rosszabb kontrollerek is szoktak nálam járni. Ha tetszik, amit csinálok, akkor lájkoljatok, kommenteljetek. A feliratkozókat nagyon szépen köszönöm. Ne felejtsétek el, a feliratkozós nyereményjáték az 2 hétig tart. És a következő videóban találkozunk. Sziasztok!